Na sziasztok, ez itt a C2 első videó, ez az eredeti. Na hát akkor nézzük is az első meccset. Először is egy szkópos AR-szerűvel mentem egyből a bal részre. Na de még mielőtt oda mennék én is, köszönöm, hogyha benyomod a lájkot és felirat. Sikerült, ő ott megy, nem volt ott még senki, még. Utána megy előre a csávó, a csapattársunk, ezt megölik, de nem figyeltem, hogy honnan. Ez egy hiba volt, és utána oldalból engem is megöltek. Jöjjön az újabb menet, most egy most egy P90-nel megyünk, megviszünk egy ilyen csali gránátot, azt eldobom úgy oda, utána leugrok, és megyek, hogy ugye csalogattuk ugye a ellenfelet, meg is lőtek, már csak 29 HP maradt, mondom, majd itt el fognak jönni, azt gondoltam. Ugye ez egy visszajátszás, azt gondoltam, amúgy amíg ez itt van, figyeljétek, hogy milyen hibát követtem el. Itt voltak ketten, kár volt kimenni, mert meg kellett volna várjam, hogy jöjjenek. Na de akkor jöjjön a harmadik menet is. Most egy Galival megyünk, meghoztam egy villanygránátot, odadobtam, vagyis készítettem ugye a dobást, így végigfogtam, miután kihúztam, látom, hogy ott lövések lesznek, vagyis lövések vannak, és bedobtam oda, az ott felrobbant, azaz villanygránátozott, közben onnan lőtek, ahova éppen most lövök, ezért elbújok, de a csapattársam az ott van, és ezért ő nem figyelt oda, és engem így megöltek. Akkor van még egy menet, a negyedik menet, itt pedig veszek egy Desert Eagle-t, meg egy shotgunt. Gránátot nem vettem most, pedig az fontos, hogy mindig legyen neked unitid, hogy amikor ugye bemész 3 ember közé, akkor egyből megölnek. De hogyha smoke-ot dobsz oda, mielőtt bemész, akkor kevésbé fognak észrevenni. Köszönöm a figyelmet, na sziasztok!